Csukjátok be a szemeteket. Ti is ott hátul, srácok, ne csaljatok. Mindenki becsukta? És képzeljétek el magatok elé az O betűt. Ott van előttetek. Lehet kicsi vagy nagy, lehet sötét vagy világos. Menjetek hozzá egészen közel. És hogyha megvan, akkor nyissátok ki a szemeteket, és ki milyennek látta az O betűt? Szürke. És nagyon messze volt. Maga szerint ez a film rendben van? Miért ne lenne? 2 költő életéről szól, és semmi olyasmi nincs benne, hogy bárkinek is így kéne élni az életét. Ez csak egy film.